Az emberek biztosan úgy gondolják, a mi szakmánkban nem tartják be az ígéreteket. Nem hiszik, hogy szem előtt tartjuk az érdekeiket. Úgy gondolják, hogy nem vagyunk elkötelezettek. Az embereknek nincs olyan érzésük, hogy törekszünk elérhetőek és megbízhatóak lenni. Megértjük az embereket, ismerjük a világot. Ügyfeleink mégsem hisznek nekünk. Miért gondolnánk, hogy meg tudjuk változtatni az emberek gondolkodását és a világot? Az AXA-nál máshogy gondoljuk. Meg tudjuk változtatni az emberek gondolkodását és a világot. Miért gondolnánk, hogy ügyfeleink mégsem hisznek nekünk? Ismerjük a világot, megértjük az embereket. Törekszünk elérhetőek és megbízhatóak lenni. Az embereknek nincs olyan érzésük, hogy nem vagyunk elkötelezettek. Úgy gondolják, hogy szem előtt tartjuk az érdekeiket. Nem hiszik, hogy a mi szakmánkban nem tartják be az ígéreteket. Az emberek biztosan úgy gondolják majd. AXA. Másképp, mint mások.